és most kezdődik a forgó pingpong világbajnokság. A szereplők Lucó Péter, aki ilyen amatőr, és most éppen kiesett. Hát mit szóljunk hozzá, egy nagyon amatőr. Ez a sporthoz nem értelem. Következő kiesünk Tóth Ádám. Ő egy 20 éves apászfalvi játékos, aki gyökerezésből tartja el önmagát és a kedves családját. A 4 bemaradó Pici, Néger, Huligán és Denis. Szép adogatások vannak, és Huligán nem bírta visszaütni. De most 3-an vannak. A Néger vissza. A Néger is kiesett, és a Néger kiesett. A 2 döntős, Balázs Krisztián és Juhász Dénes. És kiestek, itt ülnek épp az amatőrök. De a legamatőrebb Lucó Péter, aki szinte minden körben legelsőnek esik ki. És milyen fincsi adogatások voltak, de nagyon necces. De most éppen Dénesnél labda szerva itt, Sereo. Szép, szép, jaj de jó. Milyen szép, és nincs. És vége ennek. De folytatódik az újrajátszás. Az első kieső Lucó Péter. Gyönyörű adogatások. Ojj, de fincsi! A Néger kiesett. Ideges, ideges. De még mindig vannak 5-en. 2, 3. Dénes adja. Pici. Huligán. Huligán hibázott. Következő kiesünk. 99% Lucó Péter. Nagyon ideges, de még folytatódik a világbajnokság. 3-an vannak, és egy hiba. De lassú. Hallod? Persze. Ott van az a maga, a baj. Ne dobd. Ott van. 2 döntős, Tóth Ádám és Balázs Krisztián. Szép. Ez elment. Gyönyörű adogatások, és nyert Krisztián. Akinek 55 bónuszpontja van már. És harmadik forduló. Nagyon kemény játék. Első kieső Huligán. Mennek az adogatások. Lucó Péter éppen bírta visszaadni, hogy a picsába lesz. Kieső! Jó, hát Dénes, a következő kiesőnk. Kiesett Lucó Péter, aki a Suzuki-val jött. Kieső Néger. Mindig ilyenkor esik. Aki most jött épp egy turnéról, Zsombolyáról. Turnézik a zenekarral. Ádám a gyökérbára. Elég szép. Nem. Meg Pici is látszik. De hogy áll. Szép. Ojj, de lecsapta. 2-1. Ez ne. És újra folytatódik a 4. csoport meccs. Elég szépen adogatnak, és mindig elbasszák. Ilyen nincs. Lucó Péter. Mi? Hogy visszaadja hátulról, fonákkal.
Kiesett. De szarok az első kérdésem. Nem jön egy páros között. Már 100 szó. És hogy lehet döntőben az amatőr csapatban elindul Lucó Péter? És kiesett. Ilyen nincs. Köszönöm. Olyan nincs, hogy nincs. És már megint egy unalmas döntő, mivel tudjuk a győztes kilétét. Milyen ruhás, nézd. 1-1. Ó. 2-5. Laza passz. Mindent eldönt. Jaj, de szép. Ó, újra játszás. Igen. Ez YouTube-ra forgó bajnokság, világbajnokság. Lucó Péter még benn van. De nem sokáig. És visszabír adni, visszaadja. Szép, szép. Ó! Felhasználja Krisztián a bónuszpontjait. Szerva itt. Lucó Peti, jój! Ez csúnya volt. Nem ám, bazd meg. Tagadva a síkjon. Ój! Beverje! Ez fájtott. Sérülés. És most kaptuk a hírt, hogy a játékos bevitték Makóra az ügyeletre. Nagy Péter, alias Néger esélye 1-2 milliárdhoz, hogy itt nyer. Nem a fasz. 7 perc, na. 7 perc. Gyerünk, gyerünk. Oly, de... Ó! 2. Nem tudom mennyi. És újra 6-an vannak. Balázs Krisztián, Tóth Ádám, Lucó Péter, Nagy Péter, Antal Dániel és Johannes Dénes. Huligán kiesett. Mindig kiesik először. Nem még oda. Akkor főleg nem még oda. Jó, de körömpasz volt. Ó, de fincsi a gyerek. Szoszi. Következő kereső Nagy Péter és Lucó Péter között dölt el, de Nagy Péter esett ki, pedig Lucó Péter volt az esélyesebb, hogy kiesett. De így is szinte semmi esélye ennek az amatőr játékosra, aki titokban a szabad idejében a szomszéd öregasszonyokkal pingpongozik. Lucó Péter az amatőr játékos szabad idejében a szomszéd öregasszonyokkal szokott pingpongozni, hogy felkészítse magát a bajnokságra. Lucó Péter azt nyilatkozta... Nem lesz nem, mindjárt betöltjük. Figyeld, Lucó Péter azt nyilatkozta a mérkőzések előtt, hogy ő Ilonka nénivel, nem akar, Erzsike nénivel egy nagyon szoros 21-20-as, nem 21-19-es játszmányt nyomott le, amiért elnyerte Erzsike néni protkóját. Jaj, hogy visszaadja, Mákos, kiesik! Ó, aki tegnap, aki most érkezett a McDonald'sból. Dokumentumfilm. Ó, felhasználja a bónuszpontjait, amit a gépen nyer.
Gyönyörű, gyönyörű, gyönyörű játék! És kiesett! Újból! Újból kiesett! Kieső! Na, fúj, te büdös izzad fejű paraszt! Baszd. Most tusoltam. Hol az ütő? Bazd ki dobott. Remélem huligánok itt, már kiesett. Huligán más. Na, vigyázz! Az agresszív. Ez az utolsó videókamerás felvétel. Még egy